én Oliver 1848 vagyok, és ez itt egy nem szerver bemutató, hanem minigame. Skywars minigame, igen, kb. Így mondom. Na, szóval kezdjünk is bele. Nem tudom, hogy mi ez a lag. Ebben én elég béna vagyok, szóval nem tudom, hogy mennyire fog nektek tetszeni, remélem, hogy tetszeni fog, ha meg nem, akkor nem. Akkor meg nem, akkor rosszul. De az a lényeg, hogy amit én csinálok, az tetszeni magamnak. Vagyis nekem. Inkább. Na. Így, ebből meg. Az igen. Hát ezt berakjuk. És szerintem kezdjünk bele a gyilkolásba. Úgymond. Egyik gyerek már meg is halt. Farfan, farkam. Puzi! Ucsog. Hát igen. Nem akarok most semmit se kivágni, mert nem, most kész. Na, ezt most kivágom. Na, és újra itt vagyunk, csak intéztem valamit. Remélem tetszeni fog ez a videó. Az előző szerver bemutató a része nem nagyon, lehet, hogy nem is lesz több. Mondjuk szerintem lesz, mert csak azért mondom ezt, mert mostanában nem szokott üzemelni a szerver a csákány. Az király, hát akkor most mit kezdjük itt csákányjal. Most nem fogjuk elbénázni. Mármint fogom, nem fogjuk, mert ti nem játszotok, ti csak néztek. Jaj. Mutatszom, hogy gyereknek ilyen szár. Ilyen hülyeség. Azt akkor azok kinyílnak. Tar. Igen, és hát nagyon sokat értem vele, úgy látszik, nem volt túl sok értelme. Nem menni oda, de azért elment. És megpróbálok nem meghalni, odás közben, csak nem. Kész, hagyjatok vagy kell. Már nem akarok, boglani. Na jó. Mit csinálni? Tényleg. Itt lesz a másik crafting table, kész. Kész. Ez amúgy a Minecraft Zocker szerver. Nem magyar szerver, nem angol, hanem német szerver. Ezen játszik Jomes MC is. Már is. Őtől. Mármint barátomig látni a szerver IP-jét, de azért az jó, hogy rajta játszik Jomes MC is. Jomes MC. Ne! Kocsó! Pedig olyan szép volt, na. Minden. Ez is egy kicsi bug. Akkor szerintem nem csak lesz több minigame is, remélem, ugye így kell lejönni, akkor vagy MZ Wars. Na, akkor most menjünk az MZ Wars-ba. Még amúgy sem próbáltam.
Lehet, hogy nem fog működni, mert van olyan, amelyik nem működik. De működik, ugye? Aha, nem zíva lesz. Aha, akkor gyorsan. Gyerünk. Tedezhetsz. Megyünk kékek? Nem, megyünk kékek, az úgy. Ó, ez jó. Ilyet sem láttam még. Mint hallok. Most itt lehet rakni. Minek nekem az agyag. Mindegy. Jó. Most van fenn rajtunk valami? Ja, jó, 3-an vannak fent, oké. Ez is nagyon király. Akkor... Oké. Felhőzémet kaptuk be. Tényleg. Hát akkor úgy lesz, hogy ez nem. Akkor se. B. Akkor legyen. 3 órunk van a szerver. Ja, mindjárt. Mindjárt többen vagyunk fenn. Szerintem többen vagyunk benne. Teleporter. Minigame. Paintball. Tudjuk rá, hogy jó vagyok. Csóró. Per BB. Most várni kell. No, inventories. Shuffled. No, mindjárt elkezdődik. No, baby random. You joined the random game. Na, 20 másodperces elkezdődik. És kezdődik. Ketten, komolyan. Szerintem többen is fenn vagyunk, csak hogy hülyeskedve mondja. Nem. Nick, egymás ellen. Mondjuk gondoltam, hogy egymás ellen vagyunk. Na, 180 seconds left. Hát, nyertem szerintem. Hackerek. Ugye? Mennyire hacker vagyok? Ugye? Mennyire hacker vagyok? Jaj. Ez meg volt? Biztos meg volt. Hát ennek meg kellett lennie. Hadi csak more. Csütte nagy. Béna vagy. Kucsuk. Ne, ki nyert. Ó, nyertem, az király. 75 pénzem van. Ugyanúgy random, mert én azt szeretem, a randomot. Tennis, left a lobby. Na, 10 másodperc. 10 másodpercen kratos. Egymás ellen, és én nyertem, ugye? Persze, hogy én. Ó, nem olyan, hát ez nehéz. Ez a sok. Igen, ez a shotgun. Shotgun. 20-ba kerül a shotgun. Lesz egy. Melyik? Ó, itt volt itt a shotgun. Na mindegy, legyen csak csergel, mint majornak. Való az is. Na, ez mi ez? Mi ez? Aha, ott van a gyerek, az a kratos, Cheetos kratos. Na, már megint itt vagyok, csak egy kis gond volt.
Megzavartak. Miért laggul ez ennyire? Videóbeállítások. Gyors legyen, az úgy jó. Hát ne legyen ennyire sok chunk. Max FPS 90. Sokkal jobb. De hacker vagyok. Ugye? Ennyire hacker vagyok. Ugye? Nyertem? Oké, nyertem. Mi? Hogy vesztettem. Most így megint random vagyunk. Én random szeretek lenni. Airstrike. Ez sok. Egy airstrike. Oké. Blue. És nagyon sok. Mi ez? Vagy lehet még. Látom mindenki. Jaj, de hacker vagyok. Mennyire hacker vagyok. Jaj, mindegy. Jaj, de megölöm. De nyerni fogok. Úgy érzem, hogy nyerek. Most nyertem? Nem, még. Mi az kinyert? Jó, ez van, ez az már én nyertem. Ez úgy nagyon király. Hát nyertem, nem. Nem. Hát ugye nem. De miért? Bőrzubban, már miért bőrzubban marad? Na 12, 11, 10, 9, 8, 7. Ja igen, erről jut eszembe, az iskolában mindig azt szoktuk csinálni. Kicsengetnék, elkezdett az osztály hangosan számolni 10, 9, meg ilyen hülyeségeket. Ez durva volt. Durva. Fragged lett? Nem lett fragged. Nem lett fragged. Jaj, de! Csokolata. Fragged, Kratos. Most csak mi ketten vagyunk Kratos. Igen, csak mi ketten vagyunk Kratossal. Haha, úgyis ennyire. Te te én vagy Kratos. Te kretén, Kratos. Kratos az kretén. Hacker vagyok. Úgyis nyerek. Haha. Aim hackem van Minecraftban. És az mit szólsz? Loptökömbe. Vagy itt vagy te! Picsa. Fragged. Egyszer. Béna. Béna bugyi. Jaj. Jaj! Húj! Oké. Nyertem? Nyertem. Aha, ide béna vagy. Kratos. Gyertek már. Shadow Skin. Meg Kratos. Csak mi hárman vinten. Ez úgy nem igazságos. Mindegy. Hát úgyis ennyerek mi. Join at the lobby. Nem bánom, hogy van, nem más senki. Én úgyis legyőzöm őket. No, nobody was.
Hazudod. Haj. Nem, már velem van. Így nem vagyunk túl erősek. Na várj, orbital strike. Captain. Úgyis nyerünk, mert te béna vagy te. Nem vagy béna mégse. Mégse vagy béna. Aha, akkor ott vagy. Béna. Béna vagy. Jaj! Aimhack ezek! Ugye? Ugye mennyire aimhack? Jaj! Jaj, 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 jaj! Jaj, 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 aim. Aimhack. Aim. Mi volt ez? Nyertem! Yay! Nyertem! Jaj, de jó! Random! You joined a random game! A demon. Megnézem. Semmit nem nézek meg. Fú. Tanga, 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 tanga. Online. Csak 12-en vagyunk online. Mi hányan vagyunk? Hányan vagyunk? Ha? Ketten. Az király. Hát akkor az jó lenne. Szóval. Hackerek. Járkál. A roha. Mi a... Mi volt ez? Mi a J-Man? J-Man vagy te? Te J-Man vagy, csak most rohadék. Na, pilla. Jaj. Jaj. Na, várjatok. És újra itt vagyok, csak megnéztem, hogy mennyi az idő. Időt megnéztem. Hú, de bénák vagytok. Hülye vagyok én. Meg, ha ők bénák, akkor én meg hülye vagyok. Jaj, de fotó. Na jó, Donald. Fasság. Tolni. Mit akarsz csinálni? Jó volt. Mi a hányan vannak? Egyen a többi. Az kemény. Egyedülre fogom mindenkit győzni. Ezt megnézem. Veled Mark! Jaj, de hülye. Tikk engem. Egy lifem van. Egy lifem lesz. Vegyek már akkor sniper. Right. De oda van így valami. Erst. Speed. Semmi. Mine. Négy. Mi a faszomnak ez egy? Mi az? Ennyi? Ennyi volt. Ki nyert? You have won. Szerintem ez a videó ennyi is lett volna. Majd a következő videóban más. Nem csak Paintball lesz, meg Skyblock Warrior, nem lesz más is. Szóval, sziasztok!